Thank you.
Kedves barátaim, végigteszik végül gyülekezet. A szózat éneklésével fejezzük be most végigteszik. A szózatot énekeljük el. Családtagok és rokonok nevében köszönetet mondok a gyászoló gyülekezetnek, a részét nyilvánító közösségnek, akik jelenlétükkel kifejezték az elköltözött iránti tiszteletüket és a család iránti együttérzésüket. És a család nevében külön megköszönöm még a férfiak munkáját, akik elrendezték a sírt, és mindazok áldozatát, akik közelről és távolról eljöttek, és koszorúval és virággal is megemlékeztek. Akik távolról jöttetek, mondjátok el másoknak is, sarkadon barátságos lelkű emberek élnek, magyar emberek élnek, ahová mindig nagy szeretettel várunk benneteket. Isten adja, hogy a következő alkalom ne egy ilyen szomorú esemény legyen, hanem adjon az Isten ennél sokkal vidámabb és áldottabb találkozásokat. Az Úr legyen velünk! Kedves barátaim, a holnapi napon, azaz vasárnap délelőtt 10 órakor belvárosi nagytetemplomban fogunk megemlékezni még elhunyt barátunktól, dr. Képíró Sándortól, akik tehetik, jöjjenek el holnap délelőtt 10 órakor a belvárosi református templomban. Áldás békességet kívánok! Isten velünk! Igen, akkor a koszorúzások fognak következni, akik készültek a koszorúzásra, most erre lehet is. Persze. Bemutatnám a kedves családot, a Palmák tiszteletes képíró magának. Kapcsolatot tartottuk állandóan. Jó.
már bizonyítják volna a bajom a virágot. Mikor tanul lehet, hogy én legyőzik? Itt élek már, hogy Jézus az a tudatok. Bizony, de már csak meg volna. A virágot a tudatok. Kérlek szépen, ahogy értek hozzád, akkor fogjuk az mindenképpen nézni, hogy megállom nekem muszáig lenni. Fogadják mindannyian mindenképpen. Az, hogy a tudat, a kis